A párt története szempontjából történelmi esemény történt. 12 év után, 12 év szünet után a Független Kisgazdapárt, ez a 106 éves történelmi párt újra parlamenti helyért fog küzdeni. Elindult ezen az úton, összeszedte a 106 embert, akik indulnak a különböző körzetekben, és ezeket az embereket indítottuk el a mai napon erre a bizonyos útra, tehát itt kapták meg azokat a dokumentumokat, illetve azokat az intelmeket, amelyeknek a segítségével ők ebben a küzdelemben helyt tudnak állni. Itt a megújulásnak az a lényege, hogy először is rengeteg fiatal van közöttük, sokkal több, mint jóval korábban. Ez a párt egy előregedett, elidősödött párt volt, ez pedig most egy szellemiségében mindenképpen fiatal párt, de fizikailag is sok a fiatal. Arról az Isten, haza, család eszmei körről le lett verve minden por, és újra fényesen csillog azoknak az embereknek a lelkében, szemében, akiknek ez fontos volt, és az a legkellemesebb élményünk, hogy ez újra megint sok embernek lett fontos. Mai munkaértekezletünk volt, egy nagyon fontos munkaértekezletünk, ugyanis a választási időszaknak egy olyan szakaszához érkeztünk, a kampánynak egy olyan szakaszához érkeztünk, ahol ugye egy nap múlva, 2 nap múlva, hétfő reggeltől aláírásokat lehet gyűjteni. Ez a választásoknak az egyik legnehezebb, ugyanakkor legfontosabb része is. Mai napon én úgy érzem, hogy sikerült minden technikai részletet pontosítani. Úgy érzem, hogy felkészültek a jelölteink, felkészültek a segítőink. 2002 volt az utolsó év, amikor a Független Kisgazdapárt parlamenti párt volt. A mi legfontosabb kampánystratégiánk az, hogy az emberek ismét megtudják azt, hogy van Független Kisgazdapárt, él, működik. Ráadásul ez a 106 éves történelmi párt, ez megújult és megfiatalodott. Természetesen azokat az értékrendeket, az Isten, haza, család fogalmat, ez továbbra is fenntartja, és olyan tagokkal bővültünk, olyan nagyon sok fiatal taggal bővültünk, akiknek ez az értékrend ez valóban fontos. A mi kampányunk az abszolút pozitív kampány, nem óhajtunk sárdobálni. Az embereknek, a választópolgárok nagy részének elege van abból, hogy hallják azt, hogy mi volt az elmúlt 8 évben, mi volt az elmúlt 20 évben, meg az elmúlt 24 évben, és ez ezért nem, az meg azért nem. Mi jelen pillanatban egy dolgot szeretnénk, megismertetni az emberekkel a Független Kisgazdapártnak a programját, egy erős Magyarországot, egy olyan erős Magyarországot, amely az erős magyar gazdaságból kiindulva tud ismételten felemelkedni.